Jöhet nyár, vagy indulhat a suli, életünket igazán a tinta színesíti. Színezd újra, az életet, ha megfakulnak, s az égbolt beborulnak, nem menekül, csak színezd újra. Megkérdeztük a vidéki Magyarország polgárait, vajon hallottak-e már a tintáról? Hogy ne hallottam volna, a tinta népies nevén különböző italok tömkelegét értjük alatta. Értem, és milyen kapcsolatba került már a tintával? Olyan a lehető legjobb kapcsolatban vagyok vele, a világon mindent megiszok, ami alval kezdődik. Hát valamikor alva írtuk. Elzsibadok tőle. Penna. Gombamérgezés, hogy teszik a lábát, réja arra kék, vagy mi? Gombamérkezés? Ja. Az is tinta? Hát kék. Iskolakezdés például. A iskolás koromban, persze. Mit csinál? Lenyelte. Lenyelte a tintát? Volt ilyen is. Hát minden nap írunk. Munka. Sokat írunk, olvasunk, és akkor a tinta kifolyik, akkor az egybe a... Tintával kapcsolatban sok munka jut eszébe. Igen, a sok írás. Pacal. Pacal a tintáról? Folt. Vagy a paca? Aha. Pacal. Hát a mindennapokban is használjuk. Ha benne marad az ingemben, nem jön ki. Nekem jó, bevált. Hát sokszínű. Sokszínű. Persze. Színezd újra, az életet, ha megfakulnak, s az égbolt beborulnak, nem menekül, csak színezd újra. Természetesen kíváncsiak voltunk a szakma véleményére is. Azt gondolom, hogy ma Magyarországon nagyon-nagyon nagy szakmai tudás halmozódott fel, és a tintában az a jó, hogy összegyűjti ezt a humán erőforrás, és megpróbálja úgy mozgatni, hogy ebben mindenki megtalálja a maga lehetőségét és helyét, ugyanakkor pedig csapatként tudjon működni. Nekem ezt jelenti. Legelőször egy jó közösség, jó csapat, megfelelő csapatszellem, nagyon jó hangulat, vidámság, értelmes munka, amit már most több éve csinálunk együtt, és egyre bővülő csapatban. Ez az első sok minden, ami eszembe jut róla. Tintáról nagyon jó élményem van, mert ez az egyik olyan név, ami ha megjelenik az e-mail listámon, annak örülök. Mert általában levelekkel úgy vagyok, hogy jaj, már megint a tinta az jó híreket szokott hozni, és így szakmailag is egy nagyon jó kis tím van körülötte, úgyhogy még azt se bánom, hogy levelező listás leveleket küldenek, és ez egy ritkaság. Úgyhogy nagyjából ennyi. Egyébként meg nagyon komoly szakmai csoportot jelent nekem, és fontos támogatást. Mostanában több cikket is olvastam, meg rádióban is hallottam arról, hogy ezek a modern adathordozók, ezek nem élnek túl sokáig. A merevlemez, CD, ilyesmi, hogy bezzeg a tintával írt több százados írományok, azok milyen sokáig élnek. Úgyhogy nekem a tinta az valami megbízhatóságot, maradandó hatásgyakorlást jelent. A tintáról legelőször is a fehér táskámon lévő tintafolt jut eszembe, aztán eszembe jut a sok levél, amit kapok a különböző levelező listákon, az egyszavas válaszok, az egyszavas köszönöm, én nem, de igen üzenetek, 73 e-mail egy nap, aztán eszembe jut az utazás, eszembe jut az Ági, és talán ennyi. A Tinta Kft-ről mindig az jut eszembe, mint a régi reklámszlogen, ami egyébként nagyon jól és frappánsan sikerült, ugye minőség, megbízhatóság, design. Színezd újra, az életet, ha megfakulnak, s az égbolt beborulnak, nem menekül, csak színezd újra. És mit szól mindehhez a tinta? Egy olyan mozaikszót szerettünk volna alkotni, amiben azok a legfontosabb üzenetek, amiken dolgozunk, összerakódnak. Ez a térség, kistérség, régió, az innováció, fejlesztések, a tanulás, szavak, és akkor ez így kialakult, hogy térségi innováció és tanulásfejlesztés, és ebből lett a tinta. Én az együttműködést tartom fontosnak, így, hogy az ország különböző pontjain vannak a kollégáink, és az is fontos, hogy közösen értelmezzünk dolgokat, tehát, hogy közösen tudjunk dolgokat, korszerűen tudjunk, és jól együttműködjünk. A közös értelmezések, meg az együttműködés az szerintem elengedhetetlen
és én ezt láttam a tintában. Amikor a tintát álmodtuk, akkor az volt a célunk, hogy létrehozunk egy olyan oktatási szolgáltatót, amelyik bizonyos területeken megkerülhetetlen, és azokon a területeken mértékadó szakmai teljesítményt nyújt. Hát olyat, mint a tinta. Hát nekem elsősorban csapatot jelent. Mégpedig olyan csapatot, akik szakmailag, pedagógus tapasztalatban, emberségben körülbelül 20 éve együtt dolgoznak. Ugyanúgy gondolkodnak, ugyanazt akarják, és ugyanúgy csinálják, hihetetlen magas szinten. Az oktatási szolgáltatás piacán úgy szeretnénk viselkedni, hogy minden lépésünkről látszódjon, hogy partnerségre, együttműködésre törekszünk, mint a tinta. Azért jöttem az IBM-től a tintához, mert a tinta köztudottan strapabíró. Az elmúlt években bizonyítottuk, hogy már nem csak a tanteremben vagyunk otthon. Más ágazatok szakértőivel, szakembereivel is tudunk úgy együttműködni, mint a tinta. Az öreg székelyő bekopognak éjszaka, és mondja a gyereknek, hogy Áron bátyám, van tintája? Azt mondja, nincsen. Nagy nehezen elalszik az öreg. Másfél óra múlva megint bekopognak. Áron bátyám, kelljön már fel. Mi van, mit akarsz már megint? Hát hoztam a tintát. Színezd újra,